Bajóton vagyunk, és itt érdemes a kék túráról tenni egy kitérőt. És ezzel a bajóti kiskörrel megnézni az Öregkövet, a számos barlangot és a forrást, amit a kis hegyen található. Hogyha először délkeleti irányban indulunk el, akkor legelőször a gyógyalaktelepek mellett fogunk elhaladni. Ezeket tavasszal és koronyáron ne abajgassuk, inkább gyorsan haladjunk el mellettük. Most viszont ilyenkor télen meg lehet szemlélni a szerkezetüket, és azt, hogy hogyan alakítják ki, milyen magasságban, éppen ahol már nehéz elérni őket. Persze, ahogy később haladunk, egyre lejjebb is kerülnek, ahogy már csökken a magassága ennek a partfalnak. Már nem tudják magasabbra tenni a fészkeiket. Nagyjából 1-1,5 méter hosszúságban befúrnak egy járatot a madarak, és ott egy költőüreget alakítanak ki, ott költik ki a tojásaikat. De mi most haladjunk tovább. A zöld háromszögjelzésen balra fordulunk, és egy bozótosba jutunk. Innen érjük el majd az erdősebb részeket. Ezt a fát a szarvasok használták arra, hogy az agancsukat, ami viszketett nekik, hozzádörgöljék. Ledobják az agancsukat, és ezeket a fákat így eszközként használják ehhez. Foghíjas tölgyesben haladunk felfelé. Elértük a bányát, és ez véletlenül egy régi pince volt itt, de tökéletes rókaüreg. Én ez valami anyagkivételi gödör lehetett, vagy pince. Innen a bánya alól nagyon jól látszik a Gerecse tömbje. Arra fogunk majd tovább menni a kéken. És amit itt találtunk, az megint egy érdekes dolog, egy kőhületet találtunk, a Szent László pénzt. Erről egy korábbi filmünkben be is számolunk, erről a legendáról, ami hozzáfűződik. Ez egy óriás egysejtű. Rendkívül szép, szabályos formavilága van. Itt a földön számos vastagságú és mintájú, kicsitől a nagyig. Nagyon jól néznek ki. Balra kanyarodunk a hegy teteje felé, majd lőszárkok mellett haladunk el. A juhar, az a magas ott, és a cser jellemző. Már abban is látszik, hogy csertől, hogy nagyon mélyek ezek a kéregbarázdák. A többi tölgyék kevésbé mély, és egy nagyon erős fájú fafaj. És a nevét onnan kapta, hogy ilyen cseres a levele, ilyen cseres hatás, hogyha leúlik, akkor alatta az agynövényzet egy kicsit másként alakul emiatt. Maga a juhar meg azért érdekes, mert a süvöltők nagyon szeretik ilyenkor télen, mert ez a repítőkészülékes magja egy hőtápláléknak számít. Ez egy mindössze 2 órás, 5 kilométeres kis túra, ami nagyon szép erdőben halad. Igazából egy mészkőplatóra visz föl, ahol 3 barlang is megtalálható, vagy talán 4, ezt most így nehéz meghatározni. Szóval számos üreg, és ugye a Jankovics barlang egy ősember barlang, a főlátványosság, aminek a kupolája beszakadt. Az ilyen barlangok eleve világosabbak és talán szebbek is az átlagnál, az ilyen kisebb barlangok közül, úgyhogy ez a fő látnivaló. Meg a kilátás, tehát itt minden irányban panoráma kilátást nyúlik, ugye a Gerecse északi peremén vagyunk, és egészen a Dunáig nyúlik le a Gerecsének az északi vonulata, és mi minden irányba szétnézhetünk. A kék túra a legutóbbi útvonalra is rálátunk, és ami előttünk áll a Gerecse felé, azt is megnézhetjük innen. Valójában ugye Mogyorosbánya felől érkezünk, és a kék túra szakasz az megy föl a Gerecse magasabb részébe. Ez egy csupán 370 körüli magaslat, amin most vagyunk, de itt a látnivalók erősen koncentrálódnak. Szóval ez a kis körtúra nagyon megéri a kitérőt. Az ilyen kilátóhelyeken egyrészt ezek a szép vetődések nagyon jól megfigyelhetők, itt a Mészkőplatón, ahol állunk, és a Duna egy nagyon szép látvány nyújt. Így Nagymaros irányából, hogyha elnézünk, akkor már a távolban feltűnik ugye a Börzsönynek a tömbje is arra, illetve amerről jöttünk, Mogyorosbánya iránya. Tehát ahogy a kék túrást most folytatjuk, ugye, az majd az ellenkező irányba lesz, most Mogyorosbánya felé tekintünk ki, azok a csúcsok azok, amiket korábban érintettünk. Ugye a Tokodi pincék, Mogyorosbánya, és végül ugye ez a bajóti tömb, és ez a nagyon nevezetes sziklasor itt. Alaposan megdolgozták, avatják ezt a fát. Az Öregkőben található Szalai barlang legfőbb nevezetessége, hogy jól megfigyelhető a hévizes barlangképződés. A barlang egyébként Szalai Ákossal kapta a nevét,
egy régészről, aki tragikus módon fiatalon elhunyt. Amit érdemes megemlíteni, ezek az ásatások, ezek a 20. század elején kezdődtek, és ezek a barlangok, ezek nemrég szakadtak föl. Valójában ezeknek nem volt felszíni kijárata. Ez gyakran így van a hívzás barlangoknál, ezek a lekerekített üregek nagyon jellemzőek rájuk, hiszen a meleg víz így oldja ki a kőzetet. Itt, ahogy belépünk, egy ilyen 6 méter átmérőjű kőfülkébe érünk kapásból. Ennek több felszakadása is van most a külvilágra. Paleolitkorú eszközöket találtak a barlangban a 20. század elején, és az ásatások után a réteget itt visszatemették, ki tudja, talán még van adattunk valami izgalmas. De hát ez a profi régészeknek a dolga, hogy ezt kiderítsék majd, hogyha esetleg újra megássák a barlangot. Bár az is lehet, hogy olyan teljes volt az ásatás, úgy dokumentálták, hogy ez már nem annyira érdekes. Na ez nagyon izgalmas, mert itt látjuk ezt a két ívet. Az egyik és a másik ív, ezeket is mind a víz formálta. Nagyon sötét van, de nem túl mély barlang egyébként. Legalábbis az a szakasz, amit én belátok. És sár is van bent. Ki tudja, milyen mélyre lehetne bejutni, hogyha megásnánk. De ilyet mi ugye nem teszünk. Sajnos a barlangnak a mennyezetét és a falát telekarcolták, és ezeket nem is olyan régen cselekedték. Még az esztergomi bazilika is kivehető innen. Balra pedig a viszkózagyár található, a szénszálas alkatrészeket gyártottak régen. Itt viszont olyasmivel szembesültünk, amire egyáltalán nem számított egyikünk sem, hiszen alig 30 centis méretű kiskecsék regelésznek, a védett sziklákon és a védett növényekből eszegetnek. Ez annyira nem oké itt, és még csak azt se tudjuk, hogy jöttek ide, maguktól szöktek meg, vagy a gazdájuk tartotta viccesnek, hogy időre kihelyezi időket, aztán majd értük jön, de ez nem oké. És ez itt a Jankovics barlang, a legnagyobb barlang a formációk közül. A Jankovics barlang teteje pedig egy hatalmas észen beszakadt. Hogy természetes vagy mesterséges úton, ez jó kérdés, bár ezek a kagylós formák, ezek jelzik, hogy a víz is valószínűleg eleve így formálta, hogy erre lehetőséget adott, hogy könnyebben beszakadjon. Ez egy nagyon világos, szép barlang, ezeket kerteknek is nevezik sokszor, így helyi elnevezéssel, és itt látszanak azok a fülkék, amiket a víz magának tört, formált, kavargott bennük. Különböző rétegződések is megfigyelhetők különböző időszakokból. És hogyha lemegyünk a barlang mélyére, akkor időnként még denevéreket is tapasztalhatunk, bár itt az túl hideg van most, hiszen túl nagy a barlangnak a szája, ami nyitva tártunk meg, hát ugye be van szakadva a teteje. A Jankovics barlang egyébként emeletes. Itt alatt is található egy kisebb sziklaüreg. Ezt is megnézhetjük. Ez is bejárható. Ez például a harmadik barlangunk ma, a Béc barlang. Ez csak egy ilyen 4-5 méteres kis magasságú barlang. Itt már jobb vigyázni egyébként. Ez lefelé folytatódik. Van egy elég szép verem. És úgy látszik, hogy kutatják, mert mindenféle alkalmatosságok is vannak itt hozzá. Csövek, kaparószerszámok. Milyen érdekes mohák, májmohák találhatók még pluszban. És itt az is megfigyelhetjük, hogy van itt még több barlang is, akár felfedezetlenek is, feltáratlanok is. És ki tudja, hogy milyen kincseket rejtenek, akár valamilyen ősember barlangok is lehetnek még a hegyben, amik még nincsenek megásva egyáltalán. Az északi oldal már ki van építve, ide gyorsan fel lehet innen szaladni, és ez a kék háromszög jelzés, tehát itt lehet a kék túráról megcsinálni ezt a kitérőt gyorsan. Hogyha valaki nem szeretné az egész hegyet bejárni, mint mi. Elértük az első számú zsombolyt, ide külön föl lehet jönni, és ez azért van lezárva, hogy a denevérek itt békésen tudjanak áttelelni. Például kis patkósúrú denevérek is vannak itt, a tábla szerint. Ez nagyon mély. Itt nem is vakozunk bele, nem világítunk be. Nem zavarjuk meg. A többi megnézett barlanggal ellentétben itt nincs bent szél. Tehát itt jobban át tudnak telelni a denevérek. Úgyhogy ezt tartják fönn nekik, ezt a helyet. Ugye az egész ország összes barlangja védett, de ezek kifejezetten fokozottan védett barlangok, és ide nem is nagyon érdemes fölmenni, nem érdemes letáborozni előttük. Ezeknek a nyugalmát hagyjuk meg. Kölyfodorka, valamilyen varjuhely, lejjebb pedig ugye láttunk aranyos fodorkát is, édesgyökerű páfrányt, pikkelypáfrányt, nagyjából ezeket. És bármilyen cukik is, ne hozzunk kecskéket a sziklanövényzetre.
Itt jöttünk le, és az útikalauzok és a táblák véleményével ellentétesen valójában nekünk itt a kék négyzeten kell jönni, hogyha a sziklák alatt szeretnénk befejezni ezt a kört. Ezt az eredeti 5 kilométeres szakaszt. Mert most ezt újabban, vagy nem tudom, újabban, de jelenleg ezt kék négyzettel jelölik. Egyszer megkaptuk, hogy nem mutatunk be elegendő táblát, tehát nem filmezünk le minden kereszteződést meg táblát, de valójában ezek a videók ezek nem azért készülnek, hogy ezeket nézze az ember kirándulás helyett. Ezeket így előre érdemes megnézni, és megnézni, hogy abból, amit mutatunk, mit szeretnétek megnézni. Nem táblákról készítünk filmet alapvetően. Ezt most csak azért mutattam meg, mert van némi eltérés a térképek és a valóság között. Egyébként itt nagyszerű lesz itt a sziklák alatt végigmenni. Szóval tájékozódni azt inkább alkalmazásból vagy klasszikus térképről kell. Az nem vonja el az ember figyelmét a látnivalók úgy, mint egy videó. A videó az inkább egy ilyen előzetes dolog. Itt viszont megállunk egy pillanatra, mert látunk egy kőrakást. Ezeket a kőrakásokat általában nem szeretjük, mert nagyon tájidegenek szoktak lenni. Itt viszont kiterjedt harcok voltak a II. Világháború vége felé, majd 70 évig nem lehetett felcímkézni, nem lehetett megjelölni az emlékeket, nem lehetett kiírni az ismeretlen katonák sírját bizonyos helyeken, valahol igen, van, ahol nem, és gyakorlatilag így jelöltek meg katonasírokat, és ezt karban is tartották sokáig, tehát az erdőben még a mai napig lehet nyomokban találkozni emlékhelyekkel, és ha egy ilyen kőrakáson esetleg virágot, koszorút veszünk észre, akkor ne csodálkozzunk. Én nem állítom, hogy ez most egy sír, vagy egy emlék, lehet, hogy gyerekek hordták össze éppen, de ezen a vidéken ez egyébként jellemző. Lehet találkozni ilyen valódi sírokkal is. Még nagyapámék is 16 évesen a budai hegyekben így jelölték meg a katonák sírját, amikor gyerekként megkérték őket, meg hát maguktól is ugye részt vettek az elhunytaknak a végtisztesség megadásában, ahogy ott akkor és ahogyan éppen lehetett, de ahogy kirándultak, még 20-30 éven keresztül is ezeket az emlékhelyeket ápolták, gondozták, mert személyes emlékig fűződött hozzá. Nekem már természetesen nem fűződik személyes emlékem hozzá, de kiskoromban megmaradt, amit mondott nekem, és az ilyen helyen mindig elgondolkozom, hogy milyen rossz lehetett az időszak. Ezek alatt a szép sziklák alatt jöttünk, és ezek alatt fakad az öregkőforrás. Rajtuk összegyűlt vizet, amit a sziklák bevezetnek a hegybe repedések mentén, szépen kiereszti. Elég érdekesen foglalt forrásról beszélünk. Benne már egy ilyen kis mini kútkáva is van. Itt akár még gőték is lehetnének, hogyha lenne benne víz gyakran. De hát ez egy időszakos forrás. Hát, ami a platón összegyűlik, az itt folyik ki. Meg gondolom még pár helyen. A forrás fölött a sziklában találjuk a második számú zsombolyt. Öregkő, 2. számú zsombolya. Nem az a lényeg, ami itt fönt van, hanem ami ott lent be van temetve, eltemetődött. Itt is hasonló formák, mint eddig, ebben a szép vetődéses sziklában az út fölött. Ez még lehet, hogy csak nekem érdekes, de az egyik kedvenc gombám van, itt a pecsétviasz gomba. Ez már életében is olyan kemény, mint a fa, mint egy tapló. De ez nem feltétlenül a fából nő ki, de mindig korhadékból. A földön szoktuk látni, és nekem is van egy ilyen eltéve, körülbelül egy ilyen 10 éves koromban tettem el, és azóta megvan, és változatlan állapotban van. Jó, egy kicsit belakkoztam, de felesleges. De ne gyűjtsük, mert nem tudom, hogy védette, de nagyon szép, és az erdőben van a helye. Azért hívják pecsétviasz gombának, mert régen a különböző üzeneteket, leveleket ilyen színű pecséttel, viasszal pecsételték le. Belenyomtak egy címert, megkötött, és amikor megérkezett a futár, a küldönc, akkor ugye a másik oldalon feltörték, és akkor tudtak elolvasni az üzenetet. Ha fel volt törve a pecsét, akkor valaki olvasta az üzenetet, tehát a futár nem vigyázott rá rendesen. Most erre hasonlított, és ugye amikor a régi emberek ezt elnevezték, akkor az volt a leghasonló dolog hozzá, ezért nevezték el pecsétviasz gombának. Ez már önmagában izgalmas, én nagyon szeretem ezt a fajt. Itt kiérünk az erdőből, közben hollók játszanak felettünk, és a lényeg az, hogy itt már vissza is érünk az autóhoz, és legközelebb innen folytatjuk a kék túrát. Itt az utolsó szakaszt, azt már ilyen bozótosban tesszük meg, ami egy mély útba fut bele, és ez vezet vissza a településre, ahol ugye parkolunk. De ez kis szép lejtők, itt rókát is láttunk. Csak azt nem tudtuk lekülönbezni, mert elszaladt. Szóval ezen a mély úton visszaérünk Bajótra. Ennek a története is nagyon érdekes. Ugye kőkorszaki emlékeket is találtak itt, de a középkori emlékek már írott emlékek, erről valamivel többet tudunk. Imre királynak spanyol felesége volt, és az ő egyik udvarhölgyét feleségül veszi Benedek vajda. És ebből kifolyólag
ajándékot kell nekik adni, és II. András Bajót várát nekik ajándékozza. Így nász ajándékként valószínűleg. Nos, hát ez az első általam hallott írásos emlék erről a területről. Ha mélyebben utána kutatnék, akkor lehet, hogy találtak már ide mást is, de nyilván ez a romantikus történet az, ami mindenhol felelhető. 1338-ban Zsigmond király Kanizsai János érseknek adományozza. A települést a törökök és a labancok is elpusztították, tehát az osztrákok is gyakorlatilag földeltették egyenlővé, és romjaiból épült újra mindahányszor. És amikor legközelebb benépesült, utána Esztergom alá tartozott. Nagyon szép belülről ez a templom is. 1771-ben építették, de 1899-ben leégett. Egy helyi tanár tervei alapján renoválták, és aztán elnyerte a mai alakját. Bajót egy 1500 főnél elég nagyobb lélekszámú település. Volt itt egy vár is, de 1332 körül elpusztították. Mármint mi magyarok pusztítottuk el azért, mert hogy a birtokosai eléggé visszaéltek a hatalmukkal. Az osztrákok 1706-ban dúlták fel. Ez az utolsó teljes kipusztulása a településnek. Egyébként még itt a határban van egy Berényvár nevű földvár is, ami ennél is jóval régebbi. Találunk itt régi pincéket is, de ezek már mind 20. századiak. Betemetve vannak régebbiek is a hegy oldalában.